Karinti Frigyes, nem mondhatom el senkinek. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Próbáltam súgni szájon és fülön, mindnyájatoknak egyenként külön a titkot, ami úgyis egyre megy, s amit nem tudhat más, csak egy meg egy. A titkot, amiért egykor titokban világra jöttem vérben és mocsokban. A szót, a titkot, azt a picin csodát, hogy megkeresem azt a másikat, s a fülébe súgjam, add tovább. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Mert félig már ki is bukott, tudom, de mindig megrekedt a félúton. Az egyik forró és piros lett tőle, ő is súgni akart, csók lett belőle. A másik jéggé dermett, megfagyott, elment a sírba, itt hagyott. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. A harmadik csak rám nézett hitelben, nevetni kezdett, és én is nevettem. Gyermekkoromban elszántam magam, szólok Istennek, ha van, de nékem ő égő csipkefenyérben meg nem jelent, se borban és kenyérben. Hiába vártam Sóvári Rilyen, nem méltatott rá, hogy őt higgyem. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek, hogy fájt, mikor csúfoltak és kínoztak, és sokszor jobb lett volna lenni rossznak, mert álom a bűn és álom a jóság, de minden álomnál több a valóság, hogy itt vagyok már, és még itt vagyok. És tanúskodom a napról, hogy ragyog. Én Isten nem vagyok, s nem egy világ, sem éjszakfény, sem aloé virág. Nem voltam jobb, se rosszabb senkinél, mégis a legtöbb ember, aki él, mindenkinek rokona ismerőse, mindenkinek utódja őse. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Elmondom én, elmondanám, de béna a kezem, s dadog a szám. Elmondanám az út, hová vezet. Segítsetek hát, nyújtsatok kezet. Emeljetek fel szólni, látni, élni. Itt lent a porban nem tudok beszélni. A csörgöt eldobtam, nincs harangom. Itt lent a porban rossz a hangom. Egy lába mellemre lépett, eltaposta. Emeljetek fel a magasba. Egy szószéket a sok közül kibérlek. Engedjetek fel a lépcsőjére, kérlek. Nem tudom, mit mondok majd, nem én. De úgy sejtem, örömhírt hoztam én. Örömhírt, jó hírt, titkot és szivárványt nektek, kiket szerettem, álvántátott szemmel, csodára várván. Amit nem mondhatok el senkinek, amit elmondok majd mindenkinek.